Bodrog keresztúr ikonikus állata Fülöp a gólya, aki az elmúlt 12 esztendőben nem hagyta el a települést, egy szomorú baleset áldozata lett. A madár halálát valószínűleg az okozta, hogy éjszaka a sötétben nekirepült egy magas feszültségű vezetéknek. Fülöp az elmúlt évek alatt legendává vált Zemplénben, hiszen a költöző madár már több mint egy évtizede kiválasztotta magának a Késbodrog parti települést. A gólya 2003-ban kelt ki a tojásból, 2006 óta lakott a Bodrog mentén, és az eltelt 12 év alatt minden telet Magyarországon töltött. A kivételes gólya mindenkinek a szívéhez nőtt, többen meg is álltak a fészkénél, ha csak átutazóban jártak arra. Mi is mi megrendüléssel fogadtuk itt nem csak a jó magam, hanem a település Bodrog keresztül lakóinak is nevébe, hogy mi úgy gondoltuk mindig, hogy Fülöp mindig itt volt velünk, ugye az elmúlt 15 évben is, és mindig azt hittük, hogy ő mindig itt is lesz velünk. Aztán sajnálatos az egészben az ugye, hogy nem természetes halált halta a Fülöp a gólyánk, hanem sajnos neki csapódott rászállt egy villanyvezetékre is, és így lelte halálát. A Bodrog keresztúr jövőjéért egyesület vezetői nagyon megszerették az állatot, ezért 3 éve minden februárban futóversenyt rendeztek a tiszteletére, amely egyre nagyobb népszerűségnek örvend a sportolók körében. Eddig 3 darab futóversenyt szervezett az egyesületünk is, a Bodrog keresztúri önkormányzat. Sajnálatos módon átalakul a futóversenyünk egy Fülöp emlékfutássá, de ha a terveink és az Isten is segít minket, akkor úgy néz ki, hogy sikerül a gólyának a tetemét megkapnunk a Aggteleki Nemzeti Parktól. Egy szóbeli ígérvényünk van, most az írásbeli engedélyeket intézzük. Ugye a 4. futóversenyre készülünk jövő télen. A terveink szerint akkor szeretnénk átadni a Fülöp gólyának a preparált tetemét és az emlékhelyét, úgyhogy a futóverseny az lesz, él és létezni fog. Fülöp emléke örökre él majd Bodrog keresztúrban, hiszen az önkormányzat és az egyesület a Bodrog keresztúri kincsestárban fogja kiállítani a falu gólyáját. És természetesen a futóversenyt is minden esztendőben megrendezik majd Fülöp emlékére.